először a motorgőz? A hetedikből, mikor nyolcadikba mentem, akkor könyörögtem ki az apukámtól, akkor volt a Romet Póni, nem tudom, hogy ki emlékszik arra, te biztos nem. És hát gyakorlatilag onnantól kezdve, tehát hogy azon a nyári szüneten elindult a gőz, és azóta tart. Mellettünk levő szomszédban lakott egy ezermester bácsi, ugyanolyan, mint az én apukámnak. Hát milliófajta ilyen kis kütyüjei voltak, ő maga építette a munkagépeket, stb. És egy csomó P20-as, meg T5-ös, meg mindenféle ilyenek voltak, rigák. Életemben először, mikor felszöktünk hozzájuk a padlásra, ott játszottunk gyerekként, és össze láttuk, hogy van, gyakorlatilag van fönt a padláson, egy riga is összeraktuk. Úristen. És minden volt hozzá, csak kipufogott említéstem, és ilyen át voltunk annyira hülyék, hogy gondoltuk, hogy ha lecsukjuk a padlás feljárt, ott, akkor ott a padláson tudunk belemenni egy kört, mert ez ilyen nagy ház volt, ilyen salakkal volt még leszorva a tetőt, nagyon magány volt. Addig van csak meg, hogy rohadtul megvert minket, amikor ez kiderült. Mindenki sorbállított. Jó, elvert minket, utána elmondta a szüleink, és akkor otthon is kaptunk. Otthon még azt is kaptuk, hogy otthon nem csinálunk semmit, máshol meg egy motort össze tudunk rakni. Iszonyat vagány járgánnyal érkeztél. Köszönöm szépen. De jól látom, hogy ez valami épített egyedi motor. Abszolút, ez egy Kawasaki ER6N-ből lett építve. Hát a Giga Machine-es fiúk készítették. Meguntam azt, hogy például a Gixxernél az volt, hogy gyakorlatilag minden évben kiadnak egy újat. És hogyha neked van egy évjáratod, akkor tuti, hogy a jövő év is sokkal jobban fog kinézni. És nyilván, hogy nem mindenki tudja megtenni, hogy évente cseréli a motort, de ha két év múlva, vagy ha esetleg három év múlva, annyival sokkal jobban fognak kinézni, hogy biztos, hogy le fogod cserélni. És akkor így ugye visszatértem a gyökerekhez, hogy mi az, ami mindig is tetszett. És hát a kávé. És a tervek azok az én fejembe születtek meg erről a motorról, és akkor mondom, ez szerint kereskedtem az alapanyagot. És amikor megvolt, akkor először én akartam átépíteni. Az világos volt, hogy le kell vágni a hátulját. És az is világos volt, hogy én nem fogom tudni meghegeszteni a hátulját, mert nincsen olyan heggesztőgépem, amivel ezt meg lehet csinálni. És akkor elkezdtem nézegetni, hogy vajon kinek szólhassak. És akkor eljutottam a sütélyekhez a Giga Machine-ba, mondvá, hogy nekik biztos van olyan heggesztőjük, és hogy fölhívtam, hogy van egy ilyen tervem, hogy levágnám a motor hátulját, és hogy megcsinálnák-e nekem ezt a heggesztést. És mondta, hogy persze, természetesen meg, de hát hogy mint. És akkor így elkezdtünk beszélgetni, aztán kb. Egy ilyen fél-három-negyed órát dumáltunk a sütivel, amikor így nekem azért körvonalazódott, hogy lehet, hogy itt a heggesztésen kívül még bele fogok futni egy-két olyan dologba. És akkor neked a fejedben megvolt, ezt utána lerajzoltátok, vagy csak átbeszéltétek, vagy ne, szemezgettetek, hogy ide, ez, oda? Nem, volt egy ilyen provizórikus látványterv, hát ugye itt tényleg itt sok mindent azért nem kell csinálni. Nekem még eredetileg az volt a tervem, hogy csak az ülés legyen, mert most nagy látjátok, hogy nekem van egy ilyen kis picike, ilyen kis sport, ilyen farokszerűség. Én még azt sem akartam, de aztán végül is lett, mert hogy nem tudtuk volna már hova elpakolni az elektronikus cuccokat a motorból. Úgyhogy picit így változott ez a dolog, meg nem is volt konkrétan lerajzolva, hogy most milyen legyen a tank. Azt tudtuk, hogy úgy nagyjából egy valamilyen teknősféle tankot szeretnénk, de hát ugye, mert ugye minden a tank alatt van, hogy mit kell oda bepakolni, tehát az így menet közben így alakulgatott. És akkor folyamatosan jártál konzultálni, nézted, hogy hogy áll a dolog? Hát az volt, hogy ugye a nagy meló az volt, hogy levágták a hátulját, és ugye megkifundáltuk ezt az új, hogy hol legyen a vége, és akkor onnantól kezdve minden, ami most nekem zöld a motoron, az alumíniumból van. Már a süti jó ízlését dicséri azok a kis kiegészítők, amikre rábeszélt, mert ugye a lámpát lecseréltük, nem is tudom, talán egy régi Harley-ról van. Ugye, hogy minél kevesebb dolog legyen rajta, az indexet is lespóroltuk helyjel közzel, az ilyen kormányvégi indexeim vannak, ami előre-hátra indexel, tehát hogy a hátuljával egyáltalán nem kellett foglalkozni. Aztán nekem ilyen aranyos részlet, amit szeretek, a rendszámtábla megoldást, hogy ez a ilyen chopperesen van megcsinálva. Én nekem tetszik, de vannak olyan formák szerintem így a történelemben, amik így örök, tehát egyszerűen valahogy kedvesek a szemnek, és ezek így nem múlnak el. És valahogy nekem ez is ilyen. Tehát csomó más motor tetszik, én is nézegetem a többi motorost a piros lámpánál, ugyanúgy, hogy ők engem, de tényleg még mindig vagyok vele, hogy nem oda, igen, abszolút.